Gyerekek, valami vidámabbat játszottunk. Na, ugye, mindjárt más. Lenne kus. Leülj. Nem fizetj ezt a vizet, még látni se bírom. Hoppák! Kezdődik a lelki fröccs. Henry! Azért jöttem közétek, veszendő birkája az úrnak, hogy megmentsem mocskos lelketeket az üdvösség számára. Hopci! Hét, te ott hátul! Ne fúd az orrod a tenyeredbe! Isten szolgálja előtt álltam a birka istállóba, te piszok! Mi a becsukatlak? Hapták! Mondjátok utána! Némán mozgatja a száját. A katonák hiába fülelnek. De végül ők is motyogni kezdenek hangtalanul. Csak a hasatokra gondoltok. Piszok, csibészek! Eladnátok az egész Mennyországon a vasárnapi dupla porcióit! Én a bűnös lelketeget adom! Mutasd, mi alapod van? De hülye, erre tököt adok! Én a lelkötöket, a tököket kell kiáltani! Megtántorodik. Uram, irgalmaz nekünk! Ez az, fiam, ez az. Kérjétek az urat, hogy miért irgalmazom, mi? Azért jelentem, lássam, mert nyakig benne vagyunk az eredendő bűnbe. Emberek vagyunk, én is ember vagyok, te se. Emberek vagyunk, az élet örvény... Nem így erre rögtön. Ide figyeltek, gatyások. Következik az ELTI plénabeszéd. Jó, nyissátok ki a fületeket. Hova az öregi? Zsebéből a biblia helyett egy pakli kártyát szed elő, dühösen a katonák közé szórja. És akkor Mózes kiméne a pusztába, hogy lelket csendesüljék vala, de hogy úgy méne. Pusztában szeme megpillantá az égő csipkebokrot, és így kiállta fel. Uram, teremtőm, mi van a fán itt? Fán itt.
sírfár. Éter elvezett vámásról is a strófpándli. Egy pán sodort a bajba a szép fánit. A bálba elvesztette a strófpándlit. A cseppnyi csipke este még a térdén volt. Csak éjfél tájban látja, hogy eltűnt a bántja. Se gyúri nőre, nagy malőre szégyen volt. Se baj fáni, ne simáni. Hittel elvesett már másolni. A tábori lelkész táncra pedig. A katonák remekül szórakoznak. Követj, hogy megkeresse a strumpfáni. És induljon be, hát ott van Vincénél. Jaj, végig jár egy listát! A listát! A listát! Csak reggel négyre bukkant rá egy Vincénél. Se baj fáni, ne szép fáni. Hittel elvezett már másról is a strumpfáni. Se baj fáni, ne szép fáni. Hittel elvezett már másról.